Meg a jobb egyes. Nézd meg a jobb egyes. Na mennek az editték. Jók az editték is pedig. Majdnem megszülettem őket. Majdnem megszülettem őket, tapsoltam. De sokáig várnak. Ja, milyen figyelj, basszatok meg! Újkor akartam lenni. Az editték megverik. Menjetek! Meg lesz az! Úgy! Elfáradtak a kicsik! Elfáradtak a kicsik! Valamelyik oldalon. Ezt a negyedjövőt mindérték nyerni.